Pécsett a polgármester választási kampányjegyében zajlottak a május 1-i rendezvények. Szili Katalin a hagyományos szocialista felvonuláson vett részt, Páva Zsolt, a Fidesz jelöltje pedig a város legsűrűbben lakott panelházas város részébe invitálta híveit. Egy kék lufit elfogadnak, üdvözlöm! A pécsi szocialisták polgármester jelöltje légömböket osztogatott a párt május 1-i felvonulásán. A menetben ott voltak az MSZP helyi prominensei, ugyanúgy, mint a munkáspárt aktivistái. Bár a rendezvény hivatalosan a szocialista párt majálisa volt, Szili Katalin beszédében vigyázott rá, hogy párton kívülüként szóljon arról, megválasztása esetén mik a tervei a városvezetés terén. Egy olyan közösséget tudnánk összekovácsolni, ahol nem a pártpolitikai erők vitája a lényeg, hanem az, hogy mi egymással a közös céljainkért hogy tudunk párbeszédet folytatni, hogy tudunk együttműködni. Ehhez nyilvánvaló elhivatottság, álhatatosság és határozottság kell. A Fidesz Pécs legsűrűbben lakott panelházas városrészébe szervezett családi majálist. A szónok Páva Zsolt a párt polgármester jelöltje volt, aki arról beszélt, megválasztása esetén az egyik legsürgetőbb feladata az lesz, hogy új munkahelyeket teremtsen a városban, hiszen Pécsre 10 éve nem érkezett komoly, sok embert foglalkoztató vállalkozás. Abszolút nem lehetetlen egy 5000-es munkahelyi teremtési program megindítása, tehát mi azt vállaljuk, hogy 5 év alatt 5000 munkahelyet teremtünk ebben a városban, ez egy realitás, és azzal, hogy az autópálya is elérkezik Pécsre, és azzal, hogy Pécsett igenis van képzett, szakképzett munkaerő, ez egy abszolút reális és nem illuzórikus számítás. Pécsett május 10-én lesz az időközi polgármester választás, melyre Tasnádi Péter januári halála miatt kerül sor.